Na most, hogy milyen világban élünk, Fazekas Sándor földművelésügyi miniszter a Szentendrei Szabadtéri Néprajzi Múzeumban, a Skanzenban tartott ülés követően elmondta, hogy 3 tétellel bővül a Hungarikum gyűjtemény és 9 kiemelkedő nemzeti érték kerül a Magyar Értéktárba a Hungarikum Bizottság döntés alapján, aminek ő az elnöke. Azt mondja, nem fogjátok elhinni, de csak a címet olvasom. Azt mondja, a Hungarikum lett az unikum, magyar érték lett a szegedi papucs, Szentgyörgyi Albert életműve és a debreceni páros kolbász. Őszintén, milyen ország ez? Mikor? Erre létrehoznak egy bizottságot, amikor a debreceni páros kolbászról és Szentgyörgyi Albert él. Komolyan mondom, itt mindenki hülye ebben az országban? Nem, én ezt nagyon hasznosnak tartom. Ilyen bizottságokra számtalanra szükség van, csak nem jól választanak. Mert például szerintem a legnemesebb magyar hungarikum a magyar vízum lett érdemes. Igen, 300. Ugye? Mert hát egyrészt marha sok pénzt ugye be lehet szedni, másrészt ugye a haverok, ugye, akik ezt hol Moszkvában, hol a világ különböző posztjain osztogatják. Irodákat nyitnak. Nagyon jól megélnek belőle, és hát kapos lett a magyar vízum, legyünk őszinték, hát ugye viszonylag könnyen lehet hozzájutni. Szerintem felvehetnénk erre a listára a csendes társasági agyérgörcsöt is, hogy itt ez a szegény csintalan kolléga hát kicsit kiakadt ezen hát a debreceni Szentgyörgyi, hát ez a Szentgyörgyi páros. De várj, akkor most már felolvasom. A Magyar Értéktárba került Szentgyörgyi Albert életműve és szellemöröksége, a gyulai dámszarvas, a debreceni páros kolbász, a becsési savanyú káposzta. Ezen kívül Irínyi János munkássága és találmánya, a zajtalan és robbanásmentes gyufa is bekerült az értéktárba, csak úgy, mint Kabai János gyógyszervegyészeti tevékenysége és életműve, valamint a szegedi papucs és a csongrádi régi belváros zárójelben halászfalu. De milyen hasznos dolgok ezek? Itt mindenki hülye, velem együtt.